Az aranybulla. Az úr megtestesülésének 1222. esztendejében II. Andrásnak, Magyarország királyának számos nehézséggel kellett szembenéznie. Az előkelők egy csoportja már uralkodása kezdetén sem támogatta, helyette inkább fiát, Bélát látták volna szívesen a trónon. Bélát 8 évvel korábban már meg is koronázták, hogy későbbi hatalomra kerülését bebiztosítsák. A Béla oldalán csoportosuló elégedetlenek közé tartozott a Borsod megye élén álló ispán, csanádnembéli Vejte fia, Tódor is. Atyám oly kegyetlen! Mi bánt, felséges uram? Hiába esküdtem meg Máriával, a pápánál igyekszik kieszközölni Frigyünk felbontását. Engem pedig arra kényszerítene, hogy bocsássam el őt. Hogy én mit szeretnék, az egy cseppet sem érdekli. Igen, hallottam. Sajnálom, felség, ez valóban kegyetlenség. Ne is mondd. De neked mi dolgod ezen a késői órán? Nem terhelnélek panaszaimmal, felség, de ránk, ispánokra is sanyarú idők járnak mostanában. No, hallgatlak. Mint arról bizonyára te magad is értesültél. Atyádnak, a királyi szerviensek számára tett birtokadományai már az általunk kezelt földeket is érintik. Neked pedig a kieső bevételek miatt fáj a fejed. Igaz, Tódor uram? Egyrészt, de nehogy azt hidd, hogy a kapzsiság vezérel, felség. Az ispánságom ellátása forog kockán. Elhiszem, hogy András királynak nem fáj, ha a Borsod bevételéből kapott 2/3 rész valamivel kevesebb lesz. Jön neki máshonnan is. De én csak arra a maradék 1/3-ra támaszkodhatom. Értem. Ez valóban aggasztó lehet. És nem csak ez, felség. A szerviensek egyre növekvő létszáma miatt elveszítem fegyvereseim jelentős részét is. Hiszen ők már nem az én, hanem a király csapatait erősítik. Attól tartok, kénytelen leszek a várnépekre nagyobb terhet rakni. Márpedig az akár lázadáshoz is vezethet. Úgy bizony, uram. És nem lesz haderőm sem, amivel elfojthatnám azt. Már most is oly kevés katonám van, hogy bizony könnyen nézhetnek egyszerű közvitéznek. Úgy vélem, igazat szólsz, Tódor uram. Atyám valóban nagymértékben nyírbálja az ispánok jogait. Hát igen. És néznek, felség. Atyád az ispánsághoz tartozó földek csak nem felét eladományozta a szervienseknek. Nem is értem. Mit szólnának ehhez a nagy tékozláshoz ősi királyaink? Te biztosan határt szabnál ennek, felség. Talán ideje lenne átvenned a hatalmat. De Tódor ispán! Ez már felségárulás! Nem gondolnám én azt, uram, hiszen már téged is megkoronáztunk. És mivel hozzád hű vagyok, felségáruló sem lehetek. Ettől még egyelőre atyám a törvényes uralkodó, s remélem hatalomátvételre azért nem lesz szükség. Meglátjuk, felség. Ha András király így folytatja, és elég ellenséget gyűjt magának, talán ki sem kell vonnunk a kardunkat. Hát nem tudom, felség. A világért sem akarom döntéseidet kétségbe vonni, de nem lesz baj ebből a sok birtokadományozásból. Ráadásul azok, akik emiatt elégedetlenek, fiat körül legyeskednek, ellened akarják fordítani. Ne károgj annyit, nem ezért vettelek magam mellé. Mindegy, hogy mit csinálunk, Pál úrfi. Aki hatalomra éhes, az mindig lázadozni fog. Sajnos nem bízhatok az előkelőkben, így például az ispánokban sem. Muszáj gyengítenem a helyzetüket. Béla fiam meg sajnos nem látja még át a politikai játszmákat, és ezt egyesek igyekeznek is kihasználni. De az ispánokat mégiscsak te nevezed ki, bármikor leválthatod őket. Gondolod, hogy akkor nem lázadoznának? Ezek az előkelők még bátyánk néhai Imre király idejéből hordozzák magukban sérelmeiket. Na de mit gondolsz? Ellenem fordulna azonban az a közszabad, aki tőlem kapta a birtokát, és egy sor kiváltságát is? Hát valószínűleg nem. Így van. A királyi szerviensekre bizton támaszkodhatom. Ráadásul ők az én zászlóm alatt vonulnak hadba. Bár a külföldi hadjáratok során felmerülő költségeket nekem kell fedeznem, illetve adót sem fizetnek, ez mégis megéri. Hiszen így olyan megbízható emberekkel vettem körül magam, mint te, Pál úrfi. Felség, lekötelez. De Bélával és követőivel előbb-utóbb akkor is kezdeni kell valamit, még mielőtt túl nagyra nőne az étvágyuk. Igen, sajnos fiamat is kihasználják, és aljas ténykedésük termékeny talajra hull nála. Ráadásul a házassága ügyében is neheztel rám. Nem érti, hogy csak neki akarok jót egy előnyösebb Frigy reményében.
Megjegyzem, uram, Máriát te magad hoztad az országba fiat hitveséül. Azt ajánlom, Pál úrfi. Ha nem akarsz egy fejjel megrövidülni, ne bőszíts tovább, mert így is van elég gondom. Elnézésedet kérem, uram. De visszatérve az elégedetlenkedőkre, mihez lehet kezdeni az ilyen alakokkal? Mivel a Tódor-féléket csak a hatalom érdekli, azzal próbálom magam mellé állítani őket. Fiamat már kineveztem Szlavónia hercegévé, Tódort meg nem sokára nádorrá teszem. Rögtön nem fogják annyira érdekelni a borsodi várnépek terhei. Nádorrá? De hát ő viszályok idején is Imre bátyád pártjára állt, nem tiszteli személyed. Majd meglátjuk, úrfi. Majd meglátjuk. Emeljük át poharunkat, hogy ez az év is jó termést hozzon. És emelem poharamat rátok is, szerviens urak, hogy hűséges alatvalóim között tudhatlak titeket. Kiváltságaitokat hálám jeléül még a napokban aranypecsétes királyi oklevéllel erősítem meg. Mentesültök mindenféle adófizetés alól. Igaz szolgálattal szerzett birtokaitokat szabadon örökíthetitek. És külföldi hadba vonulás esetén nem marad el a fizetségetek. Ha pedig valaki ezeket nem tartaná tiszteletben, panaszaitokat személyesen hozhatjátok színem elé. Úgy látom, lelkes támogatókat szereztél, uram. De azért mégis az lenne a legjobb, ha fiad Béla is itt lenne. Egyszer talán úgy lesz. Talán úgy lesz. A királyi szerviensek II. András hatalmának biztos támaszai lettek, és kiváltságaikat közel fél évszázad múlva a nemesi jogokkal azonosnak ismerték el. Az András és fia Béla közötti viszály végül 1224-re rendeződött. Béla pápai közbenjárással visszafogadhatta eltaszított feleségét, Máriát. 1222-ben Tódort valóban nádorrá tette András király, ám ezzel sem tudta őt maga mellé állítani, így nem sokára kiszorult a hatalomból. A király által említett, ebben az esztendőben kiadott aranypecsétes oklevél pedig később Aranybulla néven vált ismertté.